Kellemes reggelt kívánunk minden Süsfel hallgatónak. Jó reggelt, jó reggelt! A mikrofonoknál Fülöp-Bea és Bredák Szandi, és igazi kis csajos beszélgetésünk lesz, mert közben már a Facebook oldalunkon is láthatjátok, hogy megérkezett vendégünk, jó korán kelt, hogy ide érjen, amit köszönünk neki. Arnold Kata méghozzá Dunaharasztiról jött hozzánk, a Dunaharaszti Hard Steppers Tánci Sportegyesület elnöke. Jó reggelt! Jó reggelt! Szia! Kata hangja ismerős lehet, hiszen nem olyan régen beszélgettünk már vele, ugyanis február 24-én egy nem mindennapi előadás lesz majd Dunaharasztin, ez az Aladdin, picit átformált verziója. Beszélünk majd egy picit erről is, de ugye ezt azért már kifejtettük, a Lakihegy Rádió YouTube csatornáján megtaláljátok ezt a beszélgetést. Viszont akkor mikrofonon kívül kértem Katát, hogy jöjjön már be, és beszélgessünk már egy picit magáról a Tánc Egyesületről, és hát ahogy a Facebookon is láthattátok, arról is fogunk majd beszélgetni, hogy a tánc a fiataloknak a mentális egészségét hogy tudja elősegíteni, mert azért valljuk be, szerintem te is azt tapasztalhatod így a suliba, hogy azért néha ezek a fiatalok nem nagyon tudják, merre vannak arccal, és jó tartozni valahova. Ez az egyik legnagyobb kincs szerintem, hogy a gyereknek azt meg tudjuk adni, hogy valahova tartozik, valakikkel együtt nő föl, és ezt pont jónak mondod, mert az én lányom 3 éves korában bekerült egy táncegyesületbe, egy másikba, itt Sziget-Szentmiklóson, és 16, és még mindig oda jár, és ők a barátai, úgyhogy gondolom, igen, Kata, gondolom egyetértünk ebbe, te mekkora gyerekekkel foglalkozol? Abszolút egyetértünk, igen. Itt nálunk a Hard Steppersben igazából óvodás korcsoporttól egészen a felnőttekig mindenféle korosztály megfordul, és meg tudlak igen titeket ebben erősíteni, hogy nagyon fontos nem csak a tánc, de minden nemi mozgás, mindenféle sport ahhoz, hogy a gyerekek is nem csak kiegyensúlyozottabbá váljanak, de az önbizalmukat is növeli, és természetesen az egészségükre is nagyon jó hatással van. Mikor alakult egyébként a te egyesületed? Azért az nem titok, hogy én Dunaharasztin nőttem fel, és azt sem, gondoltam, hogy a beszélgetés végén mondom el, de elmondom most az elején, hogy én jártam hozzá táncolni. Hát nem ma volt, szóval az jó régen alapítottad ezt a táncegyesületet, és megmondom őszintén, hogy így meglepődtem, hogy te még ezt mindig ilyen aktívan és ennyire lelkesedéssel csinálod. Tehát, hogy jött az ötlet, és azóta mondjuk így milyen változásokon ment keresztül az egyesület. Igen, valóban Szandi is járt táncolni az egyesületbe. Akkor még nem egyesület volt, akkor tánccsoport volt. A tánccsoportot egyébként 2007-ben alapítottam meg. Én 9 éves korom óta táncolok, és igazából 2011-ben döntöttem el, hogy akkor egyesületté változtatom ezt a csapatot. Nagyon sok gyermek megfordult nálunk, nagyon sok fiatal, és úgy jött az ötlet, hogy én ugye imádtam táncolni, nyilván most is nagyon szeretek, de azért az élet átalakítja a sorrendet, a fontossági sorrendet az élet, de szükségem volt egy olyan közösségre, akik ugyanazt képviselik, amit én, akik ugyanazt imádják, amit én, a táncot, a pörgést, és hogy együtt álmodjuk az álmainkat. Nagyon-nagyon sok támogatóm, nagyon sok pártolom volt, akik segítettek abban, hogy ez az egész igazából idáig kitartson, és még tovább dübörög a mai napig is. Engem ez nagyon feltölt energiával, és azt gondolom, hogy a gyerekek, akik körbevesznek, ők is rengeteg energiát adnak. Tehát itt nem csak a mozgásról van szó, hanem ugye a közösség erejéről, az összetartásról, az összetartozásról, és akkor itt ki is térnék ugye erre a témára, hogy próbálunk olyan dolgokkal foglalkozni a Táncegyesületben, ami nem csak a táncra tanítja meg a gyerekeket, hanem arra is, hogy kicsit ki tudjanak magukért jobban állni, határozottabbak legyenek, az önbizalmukat növelni, és azokat a képességeiket előcsalni, amiben erősek, és nem abban, amiben gyengébbek. De ezt hogy kell elképzelni? Tehát, hogy magával a tánccal már ezt biztosít számukra, mert önbizalmat ad nekik azt, hogy mondjuk felléphetnek, vagy tényleg megcsinálnak egy nagyon jó koreográfiát, vagy erre külön is szánsz időt, tehát beszélgetsz is velük a tánc mellett?
Természetesen van rá példa, hogy beszélgetünk, de nem jut annyi idő erre, inkább próbálunk olyan programokat, és most többes számon beszélek, mert nem egyedül vezetem ezt a táncegyesületet, próbálunk olyan programokat szervezni a gyerekeknek, amikben ezeket a képességeiket tudják érvényesíteni, és megismerni az új képességeiket. Mint például többször szerveztünk már házi bajnokságot. Azt hittem házi bulit hirtelen. Oda én is mennék. Igen, hát aki táborba jön, az a házi buliba is belekóstolhat. De igen, és egyébként olyan programokat is, ahol csak lazulunk, tehát valóban van olyan része is, illetve hát nem utolsó sorban olyan programokat is, ahol a gyerekek egy teljesen más élethelyzetből tanulhatják meg azt, hogy az értékeket, amelyek őket körbeveszik, és akkor itt arra gondolok például, hogy többször jártunk már gyermekotthonokban segítkezni, nem csak táncot tanítani, de ott jelen lenni, a gyerekekkel foglalkozni, és egészen fiatal, tinédzser korosztályú gyerekeket is vittünk magunkkal, és hát nagyon meghatotta őket, és próbálnak ők is ezek után teljesen máshogy hozzáállni a mindennapokhoz. Egyébként Dunaharasztin más egyéb hasonló egyesülettel vagy csoporttal mennyire működtök együtt? Ezt azért kérdezem, mert nyilván érintőlegesen most is beszélünk majd egy picit az Aladin előadásról, és ugye látjuk, hogy hastáncosokkal együtt működtök. Tehát, hogy kell a ti közösségeteket Dunaharasztin elképzelni? Igen, az együttműködésről néhány évente felvetődik bennünk, hogy igen, össze kell fogni valakikkel. Volt erre egyébként korábban is egy példa, hogy több, inkább modern, de több tánccsoportot összefogtunk, és csináltunk egy flashmobot Dunaharaszti kellős közepén. Egyébként meglepő módon nagyon, tehát jól álltak hozzá, nyitottak voltak rá a tánciskolák vezetői. Szerveztünk már olyan táncbált is, ami nyilván a modern táncon alapult, de oda is hívtunk meg többször, tehát az ilyen gáláinkra például külsős helybéli iskolákat, hogy mutatkozzanak be. Nagyon szeretjük egyébként azt is, amikor valaki más a Dunaharaszti Művelődési Ház szokott szervezni olyan táncválasztót, ahol összefogja szintén ezeket az egyesületeket, és ez nekünk is jó, mert nekem ott indult el ez az ötlet, hogy a hétvégi programunk, ami ugye lesz, ebbe megint meghívjunk másokat, és ott onnan is ismertem meg új csapatokat. Hétvégi program? Hát ugye ez majd ez a 24. Ja, hogy már 20-a van? Már itt tartunk? De igen, jó reggelt. Én erről úgy beszéltem, vagy így volt a fejemben, hogy majd lesz 2-3 hét múlva, és az most hétvégén lesz. Atyaik. Na de mindjárt beszélünk igen az Aladinról is, de mondom, egyébként már ezt bővebben átbeszéltük Katával a YouTube, illetve nem csak Katával, hanem kolléganőivel is, a Laki egy Rádió YouTube csatornáján megtaláljátok ezt a beszélgetést. Csak most beszéltünk arról, mondtad azt, hogy sportágválasztó vagy táncválasztó, viszont azt még nem mondtuk ki, hogy konkrétan milyen stílus az, amit ti képviseltek. Igen, a mi stílusunk igazából modern tánc, hívjuk így. A modern táncon belül a hip-hop, a jazz-balett, a show-tánc, színpadi táncok, és minden olyan dinamikus és kreatív dolog, tánc, mozgás, ami szívből jön, mondhatjuk úgy. Úgyhogy nagyon sokfélét egyébként képviseltünk már, akár a rock and roll-tól kezdve a jazz, a keringő táncok, és egyébként sokszor fordult már elő egyébként, hogy felkértek minket akár szalagavató táncokra, vagy bármilyen osztálytáncra, vagy céges rendezvényeken táncbetanításra, vagy showműsor előadására, és akkor itt a western tánctól kezdve minden volt, amit ugye azért egy igazi táncos, azt mondom, hogy
sokféle stílushoz kell, hogy értsen. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mit mondtok, Kata, te ugye, mint szakember, Bea meg, mint szülő, hogy mikor érdemes egyébként így elkezdeni a gyerekkel azt, hogy egyáltalán milyen mozgásformát válasszon, és hogyha mondjuk tánc, ezt azért is kérdezem, hogy nekem is van egy 2,5 éves kislányom, és hát nyilván én is szeretném majd, hogy mozogjon, hogy táncoljon, és ez otthon meg is valósul azért néha-néha, de hogy mikor érdemes úgy megfogni, és akkor elvinni, megismertetni vele egy-egy egyesületet, egy-egy csoportot? Én a tapasztalatok alapján azt mondom, hogy akkor érdemes vinni a gyermeket, amikor őt az le tudja kötni. Amikor már úgy tud figyelni, hogy igazából vissza-visszatérően be tud csatlakozni. A pici gyerekeket óvis korosztályban én azt gondolom, hogy ilyen 4-5 éven alul nagyon nehéz megfogni, és mi nem is a tánccal, nem mindig a tánccal próbáljuk őket, hanem a játékkal. Tehát ott igazából nem feltétlenül a táncot alapozza meg az óra, a tánctudást, hanem azt, hogy a koncentrációt, a gyermeknek a figyelmét lekötni, tehát, és nem szabad erőltetni. Tehát amikor úgy látja az edző is és a szülő is, hogy a gyerek nyitottá válik rá, és szeret oda járni, akkor kell próbálkozni. Igen, egyébként nem pont a tánc, vagy ez csak filmekben van, így nem tudom, az amikor a szülőnek mondjuk valami nem jön össze, és akkor a gyereket viszi, hogy akkor ő... Az nem csak a tánc, szerintem. Nagyon sok olyan megvalósulatlan álom van, amit a gyerekekben próbálunk újra álmodni. Ez egy nagy szülői kihívás vagy feladat, hogy ismert föl, hogy ez a te történeted vagy a gyereké. Én láttam ilyen felismeréseket, és nagyon okos anyukákat a baráti körből, vagy éppen így a tánckörből, ahol az anyuka nagyon-nagyon szerette volna, és nagyon úgy érezte, hogy ott a gyerek helye, és közben meg nem igazán. És felismerte, és ő volt a legszomorúbb, és a múltkor kérdeztem, eltelt közben 10 év, hogy eljössz megnézni a lányokat, a csapatot, és mondta, hogy ő még mindig nem igazán tudja. De észrevette a gyerek változását, észrevette, hogy a gyerek nem érzi jól magát benne, és hagyta, hogy akkor ennek ott vége legyen. De a táncnál is, de én nagyon sok helyen másút is láttam. Kata, viszont azt meséld el, hogy mit lehet megtanítani egy 4 éves kicsinek, mert szerintem a 3 az, aki inkább leül és kisétál az óráról, nem? Tehát a kis csoportos ő még az, aki lehet, hogy többet fog az anyukája ölében ülni táncórán. Viszont aki még őszintén azt mondja, hogy nekem az nincs kedvem. Igen. De úgy 4-5 éves korban már tudtok velük nagyon nagy eredményeket. Olyan értelemben, hogy én például láttam 4 évest, hogy le tudja lépni a tangó lépéseit, ami nekem is nagyon nehezen ment. Szóval, hogy azért nagyon sok mindenre képesek, de meddig lehet vagy elmenni velük, vagy meddig mit tudtok nekik megtanítani 4-5 évesen? Ez egy nagyon összetett kérdés, hiszen attól is függ, ugye, hogy van-e mondjuk adott 4 éves vagy 5 éves gyermeken kívül még több olyan gyermek ott mellette, akik hasonló, vagy inkább azt mondom, egyforma szinten vannak. Az mindig jó, hogyha van egy picivel idősebb gyermek, aki húzóerőként hat a csapatra. Ó, és akkor akarja csinálni. Igen. Viszont ha valaki, tehát nagyon sok gyermek azért jön, azért csatlakozik, illetve hát azt látja ebben a lehetőségben, hogy játszik, és szaladgál. Ez teljesen jó, gondolom. És hagyni kell, igen. Tehát ha ő így szabadul fel, ha ő így érzi jól magát, és egyébként itt akkor témánál is vagyunk, hogy szabaduljunk fel, és érezzük jól magunkat, hiszen erről szól. Nem szabad erőltetni. Természetesen abban igazatok van, igen, vannak olyan szülők, akik vagy saját álmaik megvalósításának a pótlására, vagy neveltetés kérdése miatt erőltetnek bizonyos dolgokat a gyermekeknek, ami nem feltétlenül rossz. Tehát ez kétoldalú. Tehát lehet, hogy jól sül el, lehet, hogy rosszul sül el, de
hogyha egy olyan határozott irányt mutat a szülő valamiben, akkor még az is lehet, hogy a jó hatással van a gyerekre. Meg, hogy ne adja fel. Tehát lesznek olyan mélypontok, amikor ő nem akar menni edzésre, vagy nem akar menni táncórára, és akkor meg azt kell mondani szerintem, hogy hát ez az én saját véleményem, hogy de most még próbáljuk meg. Tehát mindenből nem ugrálunk ki, mert ez a mai kor jellegzetesség, hogy elkezdünk valamit, abba hagyjuk, van más helyette, amit kipróbálhatunk, és sose lesz semmi, aminek megadjuk az idejét. Pedig hát Kata, gondolom itt is sok idő kell, nem? Mire ugye az egész úgy... Hogyne, nagyon sok idő. Hát meg nekem az jutott eszembe, hogyha például van egy konkrét koreográfia, és akkor egyszer valaki azt mondja, hogy hát akkor én most mégse, akkor az egész csapatot kicsit azért... Igen, én most tudok is nektek egy élő példát mondani. Ugye most készülünk erre a hétvégi fellépésre, amit már nem először adunk elő, és volt egy gyermek hétvégén, aki kicsit érzékenyebb a többieknél, és az anyukája szólt nekem másnap, hogy hát nem csak azért, mert én túl szigorú voltam vele, hanem azért is, mert fáj a térde, ő most lehet, hogy kihagyná ezt a fellépést. És ezzel mit lehet kezdeni? Igen, és akkor én ugye mondhatnám azt, hogy puffogok, és akkor jó, és akkor ne gyere, de nem, abszolút, szerintem nem ez a megoldás, sőt, én azt gondolom, hogy mindenkiért harcolni kell, amikor tudod, hogy beletett egy évnyi munkát, és ha az ő anyukája úgy gondolja, hogy nyilván, tehát egy szülő úgy látja, hogy a gyerekének jobb az, hogyha ő most inkább háttérbe vonul, én elfogadom, de nem hagyom. Tehát megpróbáltam beszélni az édesanyával, egyébként nyitott is volt. De tényleg szigorú voltál amúgy? Igen, valljuk be. Azért egy csapatvezetőnek, igen, egy ilyen előadás előtt hiába ugye igyekszem minden gyermekre hogy is mondjam, mindenkiből előhívni a tehetséget, de attól függetlenül megkövetelem azt, hogy igenis mindenkinek bele kell tenni az energiát. De hát végül is ez is az életrendnevelés, nem? Tehát, hogy sajnos a gyerekkel, meg aztán később felnőttként sem fognak velünk mindig úgy bánni, ahogy mi azt nagyon szeretnénk. Arra ott a család, igen. De hogy egy munkahelyen sem olyan... Abszolút, igen. Éppen erre szeretném egyébként megtanítani a gyerekeket, vagy legalábbis valamilyen irányt, vagy példát mutatni nekik, mert velem is ugyanez volt, és azt hiszem, hogy mindannyiunk ezt mindenki elmondhatja magáról. Hogyha valaki nem hallotta esetleg az Aladinos beszélgetésünket, azért mondjuk el, mert lassan a műsoridőnk végére érünk ebben a fél órában, hogy mi is ez az előadás. Mi is megosztottuk egyébként a Facebook oldalunkon. Február 24-én lesz ugye Aladin, egy újabb táncos élmény, ráadásul dupla előadás. Mindjárt hagylak szóhoz jutni, csak arról még mindenképpen beszéljünk, hogy ugye most említetted azt is, hogy gyermekotthonban is voltatok, de hogy ennek az előadásnak is van több szempontból jótékony hatása és célja, például azzal is, hogy ugye a Dunaharaszti Gyerebeház, ami egy hogy hívják ezt, prevenciós jelleggel jött létre, ugye, hogy pont ezért, amit ugye te is mondasz, hogy ne lézengjenek a fiatalok, hanem legyen egy közösségi ház, ahova oda tudnak menni. Szóval, hogy őket is bevontad ebbe, vagy bevontátok. Igen. Én azt gondolom, hogy ha az ember belefog valamibe, akkor nem csak a szórakozás, nem csak a saját környezetének az erejének az előhívása fontos, hanem igenis meg kell adni másoknak a lehetőséget, ha már egy ilyen eszköz van a kezünkben, hogy felszólítjuk, vagy felhívjuk a figyelmét arra, hogy ő is csatlakozik ide, akkor hozzánk, akkor milyen lehetőségei vannak. És vannak olyan gyermekek, akikhez, vagy fiatalok, akikhez ez nem jut el, és a Gyerebeházban nagyon kellemes fogadtatásban volt részünk, és csatlakoznak is egyébként gyerekek, akikkel már volt egyébként egy előkészületi megbeszélés, és szombaton ők is ott lesznek, nem csak a Gyerebeházból, hanem egyébként a Haraszti Gimnáziumból is nagyon sokan jönnek, úgyhogy egy igazi belevaló kis csapat fogja ezt az egészet lebonyolítani. Oké, akkor ez február 24-e, 16 és 19 óra. Egyébként lehet még a helyszínen, ugye a Városi Sportcsarnokban lesz Dunaharasztin az előadás, a helyszínen is lehet jegyet venni? Igen, gyorsan fogynak a jegyek, de egyelőre még azt mondom, hogy igen, a helyszínen is lesz jegyeladás. És akkor még annyi, hogy a befolyt összeget, azt kinek ajánljátok, vagy azzal mi a helyzet? A befolyt összeget igazából elsősorban az Egyesület részére, illetve a társuló fellépők részére szeretnénk, és mindenképpen szeretnénk
hát a gyerekbeházas gyermekeket egy picit megtámogatni zseppénzzel. Hát köszönjük szépen, Kata, hogy mindezt elmondtad. Köszönöm. Nem tudom, hogy lehet-e egyébként csatlakozni a ti tánccsoportotokhoz, vagy vannak-e különböző lehetőségek, vagy alkalmak, vagy folyamatában lehet? Igen, bármikor igen, lehet csatlakozni. Megtaláljátok akkor a Facebook oldalon, meg mi is megosztottuk a Heartsteppers Tánc és Sportegyesületet, az elnöke volt a vendégünk, Arnold Kata, és egy kalappal akkor szombaton, mind a két előadásra. Köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok!